Sziasztok, Ivin vagyok, innen a szlovákiai Nagyszombatból, egyenesen a PGA-ről, mellettem pedig nem másul, mint Barcode. Az új, régi új, de inkább új Volgár csapatból. És hát ugye túl vagytok azért már pár mérkőzésen, egyelőre csoport elsők vagytok, és minden meccseteket megnyertétek. Hogy tetszik eddig a verseny? Hát a verseny annyira nem tetszik igazából. ICL fényévekkel jobb egyébként. Hát a csoportot jól végeztük, 5-0 ugye. A Venatores ellen nagyon erősen nyertünk igazából, 16-9 vagy 10, nem is tudom, nagyon gyengék voltak. Ugye szerintem ők a legesélyesebbek rajtunk kívül, szóval szerintem nyerünk. Akkor ezek szerint a mezőny az annyira nem erős, és jó esélyekkel indultok arra, hogy döntőzhetek, vagy akár meg is nyerjétek az egészet. Igen, igen. Hát én nyerni jöttem, szóval ezt tartom magamat. És ugye az azért mondhatjuk azt talán, hogy nyílt titok, hogy ugye a Balkán League miatt jött végül is létre ez a csapat. Mennyire sikerült ezt a kezdeti lendületet megtartani, így akár a gyakorlások, vagy akár itt a helyi verseny során? Hát ugye én egy hete jöttem ide, és ezt a múlt hetet, és ezt a hetet végiggyakoroltuk, azon kívül semmennyit se igazából. De ez ugye Balkán Liga szeptemberben kezdődik, addig szerintem még tudunk gyakorolni jelleget ahhoz, hogy ott jobb eredményt elérjünk igazából. Milyen reális elvárásaitok vannak így a Balkán Liggel szemben? Gondolom, hogy azért kicsit erősebb mezőny várható, mint itt. Esélyesek vagytok ott is egy előkelőbb helyezésre? Az a baj, nem vagyok annyira tisztában a csapatokkal, azt tudom, hogy a régi Elfreg, ugye Viktor, Dreamer, ezek ott vannak, szerintem ők a legerősebbek. Hát ők most nem tudom milyen erősek, de hogyha őket így meg tudjuk szorongatni, akkor szerintem ott is esélyes az első. Milyen most egyébként a csapaton belül így a hangulat? Ugye most kiegészítetek egy edzővel is, itt van Mustang is, meg hát ti öten. Milyen most így a kohézió a csapaton belül? Most egyébként nagyon jó a hangulat, hogy mindenki jóban van mindenkivel, de hát ez minden csapat elején így van, szóval én nem tudom megmondani. Mustang egyébként nagyon jó, hogy itt van, így kordába tart minket, nagyon sokat segít, és hát igazából ennyi, teljesen jó. Hát én köszönöm szépen az interjút, Ivin voltam, sziasztok!